Sziasztok srácok, itt vagyunk, és itt tartom Simon. Hello. Na, Blitz pályát kipróbáljuk, hogy mi az új update. Nem tudunk sokat, annyit tudjuk, hogy vannak medálok, bonzok, exotic, mythic, golden lalamák. Hát figyelj, én ennyit se tudtam, köszi. Elolvastam, hogy van kiírva. Ja. Én azt se tudom, hogy mi az a Fortnite. Na guys, még mi beszélgetünk, elmondanám, hogy ez a játékmód arról szól, hogy 5 perc alatt lehet nyerni, mobilról lett kitalálva, de más eszközökön is működik, és exotik és mitik fegyverekkel játszunk. Ha megnyertétek a meccset, utána még skint is szerezhettek. Relaxálok. Relaxálok, Jogi. Megnyerjük. Hova? Guys, hova ugorjunk? Lazy Labs. Milyen kicsi ez a pálya? Igen, chat, itt amúgy nincs tilted, meg lillútlék. Guys, ezt így mondom. Megkaptunk Hallod? valami ringmastert. Miért repülök le ilyen gyorsan, és miért egyből egy fegyverekhez? Bro. Jó, és hol van tilted a mapról? Knock! Mi van? De ne lőjé! Figyeld! Ha! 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 Beloptam. Lőtted, halt! Easy, beloptam. Haha. Jó van, aztán... Amúgy végtelen Aztán- ammónk van. Végtelen ammónk van. Ne. Oké, hát akkor de mégis újra kell tölteni, ez hogy lehetséges? Hát ammó az végtelen van, de nem infinite nulla reload stack. Van. Banana! Oké, és amúgy ennek így most mi értelme van ennek a pályának? Nem tudom, zero build fun, 5 perc alatt vége egy meccsnek, ha jól tudom. Ja meg, guys, perc? aha, guys, amúgy elmondom nektek, arany láma, oszta. Fél, az van, guys, hogy 5 level a max, azt ennyit tudok. Azt mi van akkor, hogyha 5, meg vagy 5? Akkor már nem Akkor- kapsz semmit. Akkor semmit, meg arra szem vége a meccsnek. Figyelj, ezek botok. Figyelj, nézd, oda megyek, bum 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 bum, halt. Jövök a kövihez, Ember. bum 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 bum, halt. Főleg úgy gyerekek, hogy most rendelek egy PC-t, úgyhogy ha akarjátok látni, hogy összeszerelem, én aki nem ért a gépekhez, akkor szerintem a külön csatornán is, meg a közös csatornán is fog menni Ja, stream. Lehet, hogy addig majd a Zenox live-val a közös csatornán, azt random kiesett belőlem egy exotic shotgun. amúgy nálam is. Miért vannak ekkora botok? Guys! Ennyi volt. Guys, megnyertük. Blitz level 5. Köszönöm, itt voltatok! Kövessetek be a közös akúton is, meg a 2 különön. Ha akartok még ilyen videókat, akkor lájkoljátok. Na, sziasztok!